Picire vágom el. Nagyjából ekkorákra. A nagyobb rózsákat tépem, így. A tészta. Olívaolaj. A brokkoli. Nyersen. Így. Kakukkfű. Só. Olaj. Tejföl. Kis csili. Így. És akkor ezt a keveréket ide beleöntöm. Nagyon egyszerű étel. És a sajtot pedig rászolom a tetejére. És akkor beteszem a sütőbe. Addig, amíg a brokkoli megsül. Kész van. Nézzük, hogy milyen belül. Nézzük akkor, hogy milyen lett a finomságunk. Hoppá! Hoppá! Jaj, de jó illata van. Nagyon egyszerű kis húsmentes étel. Ajánlom. Teszek rá a tejfölt. Kis csilit. Jó étvágyat kívánok! Köszönöm, hogy megnézted a videót. Örülök, hogy itt voltál. Szép napot neked. Jó egészséget!
Ciao!